Évekkel ezelőtt a barátainkkal vacsoráztunk egy étteremben, és desszertnek szatymazi palacsintát ettünk. Azóta a férjem lépten nyomon ezt az édességet kéri, ha szóba jön a palacsinta. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma egy alappalacsinta receptet mutatok be, valamint egy abból készített különleges desszertet, amitől minden vendégálla le fog esni, ha elkészítitek. A palacsinta tésztához először is egy tálba szitálunk 350 g lisztet. Ez azért fontos, hogy elkerülhessük a csomókat a tésztában. Ezután hozzáadunk 2 darab tojást, 1 csipet sót, 100 g cukrot, 2,5 deci szénsavas ásványvizet és 2,5 deciliter tejet. Ez az alap, van, aki ilyen sűrűnek szereti, de én mindig adok hozzá még folyadékot. Kézi mixerrel alaposan elkeverjük. Egy kanál segítségével ellenőrizzük, hogy mindenhol jól bedolgoztuk a lisztet, és ezzel egy időben meg tudjuk állapítani, hogy megfelelő-e a tészta sűrűsége. Mint mondtam, én azt szeretem, hogyha egy kicsit hígabb a tészta, ezért hozzáadtam még pár deciliter szénsavas ásványvizet. Csak tejjel, vagy akár víz és tejkeverékével is higíthatjátok, de a víz egyedül is tökéletes megoldás. Újra összekeverjük, és nagyjából fél percen keresztül dolgozzuk a tésztát. Még egyszer utoljára ellenőrizzük a lisztet és a sűrűséget, és további folyadékot adunk hozzá, hogyha szükséges. Fontos, hogy kisebb adagokban adjuk hozzá a plusz folyadékot, nehogy túl híg legyen, és mindig keverjük el, mielőtt újabb adagot adnánk hozzá. Ha alaposan elkevertük és megfelelő a sűrűsége, akkor pihentetjük 10-15 percen keresztül, de ezt szerintem a legtöbben nem teszik meg, szóval állhatunk és neki igazából kisütni a palacsintákat. Egy palacsinta sütő serpenyőt vékonyan kiolajozunk és közepes hőn felmelegítünk. Egy merőkanálnyi tésztát a serpenyőbe csurgatunk, és addig forgatjuk a serpenyőt, míg szépen el nem terül mindenhol a tészta. Azt mindenkinek magának kell kitapasztalnia, hogy mennyi tészta kell, hogy tökéletes legyen a mérete. Én azt szeretem, hogyha vékony, de van, aki a vastagabb tésztára esküszik. Pár percig hagyjuk, hogy süljen a tészta, és hogyha a szélei elkezdtek kissé megbarnulni, akkor megfordíthatjuk. Ehhez használhattok spatulát, vagy akár feldobva is megfordíthatjátok. Ezután megkenjük bármivel, amivel csak szeretnénk, akár nutellával, lekvárral, túróval, szórhatunk rá kakaót, és feltekerés után fogyaszthatjuk is. A sodóhoz 4 darab tojás sárgáját egy lábasba öntünk, adunk hozzá 80 g cukrot, egy púpozott evőkanál lisztet, egy kis kanál vaníliaörleményt, és az egészet elkeverjük. Hozzáadunk 500 ml tejet, és alaposan elkeverjük az előzőkkel. Beleöntünk még 200 ml habtejszínt, és csomómentesre keverjük az egészet. Ha ezzel megvagyunk, akkor áttesszük a tűzhelyre, és közepes hőn szépen besűrítjük.
Ha elkészült a vaníliasodó, akkor hagyjuk langyosra hűlni. A megmaradt tojásfehérjéket zárható zacskóba szoktam tenni, és fagyasztóban tárolom, míg fel nem tudom használni valamihez. Kiolvasztás után felhasználható habokhoz, piskótákhoz, vagy bármihez, amihez szeretnénk. A töltelékhez 225 g túrót egy magasfalú tálba vagy edénybe öntünk. Hozzáadunk 200 ml habtejszínt, és ha konzervbarackot használunk, akkor hozzáöntünk nagyjából 1,5 decilitert a baracklevéből is. Egy botmixerrel az egészet sájmesre turmixoljuk, olyan állagúnak kell lennie, mint a boltban vásárolható krémtúróknak. Egy-két perc turmixolás után megkóstoljuk, és hogyha kell, akkor adunk hozzá pár evőkanál porcukrot, de vigyázzunk, hogy ne legyen túl gejl, mert maga a barack is ad hozzá némi édességet. Újra összeturmixoljuk, hogy alaposan elkeveredjen a porcukor a krémmel, majd mehet bele 320 g kockára vágott barack. A barackot ízlés szerint a krémbe turmixoljuk, de én azt javaslom, hogy ne pürésítsétek le teljesen, maradjanak azért kisebb-nagyobb darabok benne. A szatymazi összeállítása következik, ehhez egy palacsintára halmozunk pár evőkanálnyit az előzőleg elkészített töltelékből. Kétszer félbehajtjuk a palacsintát, kissé megnyomkodva, hogy a töltelék eljusson a szélekhez is. Végezetül pedig leöntjük a már langyosra hűlt vaníliasodóval. El is készültek a finomságok, most már nem kell a családtagjaink kezére csapkodni, nyugodtan fogyaszthatjuk. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!